Sziasztok! Én Kriszköz78 vagyok, és itt lennék egy újabb videóval, amivel mandala kiszínezőt fogok csinálni. Én mégis mutatok egy párat, amit már én csináltam így. Látjátok, nagyon szépeket lehet. És akkor most kezdjük is el. Coloring book, ide bemegyünk, és itt van egy csomó új. Nem csomó új, de van pár új. Például ezt én még nem csináltam, pedig szép. Na, nézzük is. Ugye látjátok, itt alul vannak színek. És ha így rákattintunk, így ki lehet ezt így színezni. Ez most csak egy ilyen kezdetleges, mert nem vagyok túl jó benne. Már azt mondják a szüleim, hogy jó. Fel lehet nagyítani, ha tudjátok, így összehozzátok ezt. Remélem jó lesz. Mondjuk, ha ilyen profi mandalás, így megnéz engem. Hogy én milyen bíró vagyok ebbe. Nem, egy-kettő. Jó, hát bocsánat, hogy most ilyen hangzavarba vagyok, de fúrnak a szüleim. Na, remélem jó lesz. Így. És van ilyen nagyon nehéz, amiket egy óra mire elkészítesz. Például ez nem annyira. Ez egy ilyen 10 perc alatt el lehet készíteni. Bementek a Google Play áruházba, ha leszeretnétek tölteni. Beírjátok, hogy mandala színező, és kész. Na, itt látjátok, megint laggolok. Ez a videózás miatt van. Jaj, ezt gyors kiszínezem. Látjátok, szépeket csináltam már. Na, például ilyeneket lehet csinálni. 3 perc alatt megcsináltam körülbelül, és kész. Ja, meg vannak itt ilyen kis segítők, ha szeretnéd dekorálni. Látjátok. És akkor itt van ez a ház, és elment itt a tűzőszélünk. Meg lehet így simán rajzolni is. Nem látom elvételni. Nem tudom, hogy lehet. Ó, de jó. Látjátok, van itt fehér is. De ezt így ki lehet irázni, igen. És itt lehet így alkotni is. Most.
látjátok. Lehet itt is így rajzolni. Úgy én borzalmas rajzoló vagyok. Ezt így ki is radírozom. De várjunk, kitörlöm ezt. Erase Drawing. És ilyen szépeket tudok rajzolni. Na itt van megint a blank. Bemegyünk, és akkor megint ilyeneket húz majd. Elnézést, nem tudok rajzolni, de nem tudok ennél szebbeket. Na jó. Most ezzel rajzolom. Rendben. Na, és akkor most... Így hagyom. Hát, ez nem lett jó. Bocsánat, hogy nem tudok rajzolni. No, én Kriszke voltam. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok. Én Kriszke voltam. Ha tetszett a videó, lájkoljátok. Kriszke voltam, ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok.